Szevasztok! Turai Marci 01 vagyok, és megint itt vagyok egy ilyen Facebookos, hát szarjátékkal, egyszerűen ez unaloműző, és úgy gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy játszok, hát és hát nézzétek meg, és akkor ha tetszik, ha tetszeni fog, akkor ti is játszotok. Na, mindjárt 300 vagyok, szerintem kezdjük el. Megyünk egy ilyen szerverre, megyünk Brazil, mondjuk itt maradom, mindjárt tudok angolul is, szóval menjünk erre, inkább erre. Jó, innen mondjuk melyik szerverre, szerintem egyen is milyen szerver? Egy ilyenre. Királyok vagyunk, sikerült csatlakozni. Megvárjuk, hogy betöltsön, aztán kezdődjék a játék. Nem értem, pedig most is kiabálok, szóval hangosítsátok fel majd a hangszórót, vagy a mikrofont, hogy jobban halljatok engemet. De király, megyünk még a kékekhez. És akkor pirosokat kell ölni. Jaj, ne. Ússzunk. Akiknek most látjátok az életi jelét, azok velünk vannak, akiknek meg nem, azok az ellenségünk. Go, go! És gyorsan. Legyen bunkós bocsánat is egyébként. Ő rossz, gonosz. Jó. Ez az. Jaj. Hol van? Figyeljetek csak, milyen király leszek. Facebook. Na látjátok, ez jó a Facebook. De. Ne. Jó van az ellenség. Hol az ellenfél? Ezek a pajzsok, amiket most felszedek, és ez az. Nyírlak te. Ennyi! Kinyifantottam az ellenséget. De még van ám. És vége van. Mi győztünk. Oh yeah. De király vagyok. És akkor amikor a pirosakkal, most a pirosak fognak győzni. Mert velük vagyok. Na jó van, azért nem dicsekszek. Ja, hát mi nincs ellenfél. Go. Anyád, menj lettek a kékek. Ez az. Úristen, mennyi életem van. És ott van. Ez mit csinál az a gyerek? Hogy megy fel oda? Nem áll. Kinyírtam. Ez az. Mi vezetünk eddig. Csak mondom egyébként. Hol vannak az ellenfelek? Hát micsoda dolog ez? Ne!
Kifogytam. Help me. Ne. Kifogytam, kéne lőszer. Na már. Hol van lőszer? Jöjjön már, kell lőszer, nincsen fegyverem. Itt a lő... Ja, shotgun. Nekem is olyan van. Teszem itt a körököt. Unalmas már. Hát te velem vagy. Adjatok már nekem lőszert. Ez sem az. Ez az. Hol van? Lőszerem van. Ez mi ez a hely? Ó, de kis zsír. Még több lőszer. De király. Na csak kettő kék van. Keressünk kékeket. Nek sniperem van. Aj, vazzer, nekem csak ilyen szarom van, nekem meg sniperre itt gizdul. Az mi? Hát hogy lőttem már? Mennyi HP-ja volt ennek a kölöknek? Kösz szépen. Energized. Ezek a hangok. Ez az. Hát eddig mi vezetünk? Ezt figyeljétek, mire vagyok képes megint. Yeah, fuck yeah. Oda hogy ment fel? Én is vele akarok oda menni. De király vagyok. Ott van. Oda hogy kell? Nem már. És Assassin akarok lenni. És majd szintet léptem, és Sniper, sniper. Oh yeah, yeah. 3, 2, 1, fight! Nyertem snipert! Meguntam a játékot. Nem. Az mi? A command kinyírt engem. Na, vásároljunk. Kisi fetszó weapon. Itt vannak ilyen felszerelések. Mennyi pénzem van? 11 000? Veszünk egy ilyen snipert. Azaz. Ezt fogjuk használni. De miért nem azt rakod? Azt a... Respavn. De királyok vagyunk. Van sniperünk. Headshot! Headshot! Na már... Szaszik, hogy hackelek. Ennyi? Mi van, gyerekek?
Hogy kinyilatta? Hol van a gyerek? Menjél már. Öcsém, már milyen fetszója van már. Ezt lát... Olyan headshotot adtam a gyereknek. Azt a... Kurva... Életbe! Nem már üzetek. Áh! És! Headshot! Oh, ez nem headshot volt. Oké, még egy 2 percet bírjunk ki. Megcsináljuk, meg lesz. Mi van? És miért haltam meg? Igazságtalanságosság. És ennek az lesz a címe, hogy a Facebook játékok első része. Yeah! Várj már fegyver! Így kell játszani most. Ez a profizmus, ezt hívják annak, hogy profizmus. Fel kell fogni, gyerekek. Én vagyok itt a legjobb, értitek? Ennyi. Hol van? Köztestvérem. Nem már. Az mi? Élőttem, aztán én haltam meg. Nem már. Mennyi van? Nem érdekes most. Despavnoljuk, még van 1 perc. Megcsináljuk, megnyerjük. Kékkel vagyok. Töcsém, már több mint 10 ponttal vezetünk. Jobban fogva 11 ponttal. Jóhó! Kinyírtam. Nem azok. Kettészellek. Ah. De mi a... Igen? Így akarsz játszani, mi? Oh, yeah. Oda hogy megy fel? Az csalás. De oda hogy a picsába. 5, 4, 2, 1. Így, meg lett volna. Milyen 4-es vagyok? Ajajaj, de zsír. Hát ennyi lett volna az a Facebookos játékok első része videó. Remélem tetszett nektek. Hát akkor majd találkozunk a következő Facebookos játékkal. Majd holnap vagy ma. Hát akkor szevasztok!